Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Ezen a felvételen mutatom a kártya csomagokat. Ezekről több felvétel fog készülni, hiszen van egy egész gyűjteményem. Ezzel nem dicsekedni szeretnék, hanem segíteni abban, hogy tudjátok azt, hogy melyik csomagban, hogy néznek ki a kártyák. Ez segít a vásárlásnál. Nálam nem lehet megrendelni, de például interneten keresztül a kártyákat bizonyára be tudjátok szerezni. Én készítek videókat Lunomart kártyákról, a Kiper kártyákról, a Cigányna kártyáról és a Táró kártyákról. Most a Lunomart kártyánál van szó. A Lenormand kártyák azok Marie-Anne Lenormand nőtől származnak, egy francia kártyavetőnő, Napóleon tanácsadója, és Napóleon húgának is vetette a kártyát. Itt ennél a méretnél 6 cm és 9 cm-ről van szó. Nekem a kártyák nagyon tetszenek, szép képek, és ahogy látható, olyan élénk, vidám színekkel van. Az egyes számnál tulajdonképpen egy lovas férfiről van szó, de ezen a képen egy lovas nő ül, mégpedig hátat fordítva. A kártyáknak mindig van szimbolikus jelentése, ez lehet egy férfi közeledése, de lehet egy nő is. Viszont arra is oda kell figyelni, hogy ez a hölgy hátat fordít, tehát még visszatekint a múltba. Lehet, hogy ezzel még kicsit fékezi az eseményeket. Itt mozgásról van szó, előre mennek az események, lehet, hogy nálad, és még vissza kellene tekinteni a múltba, vagy valamit még át kellene vizsgálni. Itt a kettes számnál a 4 levelű lóhere látható, ami szerencsét hoz. Itt lesz egy szerencsés fordulat, beköszön a szerencse. Mint időkártya, ez jelenthet 4 napot, vagy 4 hetet, például 4 héten belül történik valami, de jelent április hónapot is. Itt van a hajó, ez jelenti a reményt, de utazásokat, külföldi kapcsolatokat is. Itt látható a létra, tehát itt vannak magas célok, ami elérhető, itt esik az eső, tehát tisztázódnak bizonyos dolgok, ezt még úgy hozzá lehet fűzni ehhez a kártyához, ahogy a kép mutatja. Itt a ház jelenti az otthont, vagy a családi kapcsolatokat, ez lehet a te otthonod, ez lehet az ő otthona, vagy az ő családi kapcsolata. A ház azt is jelenti, hogy itt ki lehet építeni valamit, vagy jelenthet ingatlanokat. Itt az 5-ös számnál a fa van, ahol le lehet gyökerezni. Jelenti a biztonság érzetét. A fa utal a türelemre is, hiszen egy fának is időre van szüksége, amíg gyümölcsözik. Amit a fa még jelentett, egészségügyi témák, vagy gyógyító erő. Ez kihathat a munkahelyre is, ha ezen a területen dolgozol, vagy a lelki társad dolgozik ezen a területen. Itt a 6-os számnál a felhő van, tehát valami, ami még átláthatatlan. Ez a kártya jelenti az időt is, mégpedig fél évet. Én hozzávenném még a kávés csészét, hogy valakivel együtt kellene
reggelizni, vagy találkozol valakivel egy kávéházban, erre is utalhat a kártya. Hetes szám, itt van a kígyó, jelenti a változásokat, a megújulásokat, a mellékutakat esetleg, de jelent egy hölgyet is, sőt, itt látható a képen ez a hölgy valószínű, egy szőke hajú hölgyről van szó. Itt van a koporsó szimbóluma, ez jelenthet egy örökösödési ügyet, vagy a múltat, de ahogy itt látható, ez a doboz nyitott, ez az időszak, ami eddig úgy megállt, amikor nem mentek előre az események, ez most elmúlik, hiszen a kártya jelenti ezt a nyitottságot. A kilences számnál van a virágcsokor, ez jelentheti a te szépségedet, a kreatív tevékenységet, vagy a virágokat, a kerti munkát, de lehet egy kellemes meglepetés, vagy egy meghívás, egy ajándék is. 10-es számnál van a kasza, ami elvág valamit. Ez lezár bizonyos eseményeket vagy kapcsolatokat. A kasza azt is jelenti, hogy történik valami, amire nem számítasz, olyan hirtelen. A 11-es számnál van az ostor, ez jelenti a vitákat, a veszekedéseket, a félreértéseket, és mint időkártya utal november hónapra. A 12-es számnál vannak a madarak, jelentik a mozgást, a vidámságot, a könnyűséget, a kommunikációt, de ha én ezt a képet megnézem, ez olyan, mint az anya és a gyermeke, és a ház az lehet ilyen családi kapcsolat is. A 13-as számnál van a gyermek, ami utalhat a gyermekekre, a gyermekkorra, a fiatalos kisugárzásra, vagy egy új kezdetre. A 14-es számnál van a ravasz róka, ez jelenthet rossz döntéseket, vagy egy hamis személyt. Itt a képen egy szőke hajú hölgy látható, ez tényleg lehet egy nő, aki hamis és szőke haja van, de a kártyáknak van szimbolikus jelentése is. Ez a hamis személy lehet egy férfi is, vagy egy nő, akinek sötét a haja. Itt a 15-ös számnál van a medve, ez jelenti az élet erődet, amivel be tudod bizonyítani magadat. Ez az erő lehet a belső erő is, a hited. Vagy a medvénél gyakran egy személyről van szó, akinek szava van. Ez lehet például a főnököd. Itt a 16-os számnál vannak a csillagok, ami szerencsét hoz, de jelenthet spirituális dolgokat is. A 17-es számnál van a gólya, ami jelent változásokat. Ez lehet munkahelyi változás, ez lehet költözködés, vagy valami változik a külsődön, vagy a hozzáállásodon. Ha közelben van a gyermek, akkor az lehet egy kisbabának a születése is. A 18-as számnál van a kutya, ami jelenthet házi állatokat, vagy a hűséget, vagy a barátokat, de mivel a kisfiú is itt van a képen,
akkor lehet egy gyermekről is szó. A 19-es számnál van a torony, ez lehet egy magas, sovány személy, egy nő vagy egy férfi. Ez lehet egy nagyváros, vagy egy nagyobb épület, egy hivatalos dolog, esetleg egy bírósági ügy. A 20-as számnál van a kert vagy a park, ez jelenti a virágokat, a szép környezetet, de szimbolizálja a nyilvánosságot is, hogy megjelensz a nyilvánosságon, hogy valaki észrevesz téged, megkapod az elismerést, vagy találkozol valakivel a nyilvánosságon. A 21-es számnál van a hegyvidék, ez lehet egy kiruccanás a hegyekbe, de lehetnek akadályok is, amikor nem tudod hogyan tovább, vagy valami blokkolja őt. A 22-es szám az utal az utakra, amikor döntésekről van szó. Ezen a képen viszont látható egy labirintus. Itt kell egy kiút, itt kell egy megoldás, vannak lehetőségek, például itt ezen a kapun kilépni a labirintusból, vagy felmászni a lépcsőn, és ezek a lehetőségek, hogy ebből a helyzetből kilépni tudj. Létra, nem lépcső, hanem létra. Itt a 23-as számnál vannak az egerek, és ahol az egerek megjelennek, felfalnak valamit, eltávolítanak valamit. Ez lehet veszteség, vagy félelmek, hogy valamit vagy valakit elveszítesz, de attól függően, hogy milyen kártyák vannak a közelben, az egerek tudnak segíteni, hiszen el tudják a betegséget távolítani, el tudnak egy hamis szemét távolítani. Ha én kivetem a kártyákat, én mindig odafigyelek a képekre is, és itt lehet egy találkozás, amikor még közösen cipelni kell valamit. De ez nem nehéz, úgyhogy ezek a gondok megoldódnak, meg valaki ott van a közelben, majd segít ebben. A 24-es számnál van a szív, utal szerelmi dolgokra. Ha az egészségügyi kártya van a közelben, a fa vagy a kígyó, akkor jelenthet szívbetegséget is. A 25-ös számnál van a gyűrű, ez lehet egy eljegyzés, egy házasság, lehetnek kapcsolatok, vagy szerződések, azt is jelentheti, hogy valaki visszatér hozzád. Ha itt megnézem a képet, akkor utalhat egy boldog családi kapcsolatra is. A 26-os számnál van a könyv, ez jelenthet tudást, továbbképzést. Ez a könyv nyitva van, sőt, az ajtó is kinyílik, ez jelentheti az ő nyitottságát, vagy hogy kopogtat az ajtódon, és nyitottan szeretne valamiről beszélni veled. A 27-es számnál van a levél, ez lehet egy hír, vagy egy szerződés, egy dokumentum. Lehet egy számla is. És itt van a 28-as számnál ez a férfi, utal a férfiakra, ha te egy hölgy vagy, akkor jelenti a lelki társadat. Itt még azt is megemlíteném, hogy ez a férfi megvizsgál valamit, vagy kell számára egy új irány.
A 29-es számnál van a hölgy, és ez jelent bennünket, hölgyeket. A 30-as számnál megjelenik a lilium virág, jelenti a tisztaságot, a tiszta gondolatokat, a tiszta érzelmeket, vagy hogy tisztázódik valami. A lenormand kártyáknál a lilium jelenti a szexuális témákat is. Itt van a 31-es szám, a nap, ami megvilágít valamit, kiderül az igazság, láthatóvá tesz valamit, jelenti a sikereket, a kisugárzást és a nyári hónapokat. Itt a 32-es számnál a holdról van szó, ez jelenti az anyai témákat, vagy az álmokat, a vágyakat, az elképzeléseket, és itt ez a nyuszi fest valamit, tehát vannak ilyen képek, ez az ő elképzelése, és nálunk is fontos, hogy legyen meg egy konkrét elképzelés arról, egy kép arról, hogy mit szeretnénk elérni. A 33-as számnál látható a kulcs, ezzel le lehet zárni valamit, ezzel ki lehet nyitni valamit. Jelenti a magabiztonságot, a zárkózottságot, vagy a nyitottságot. Itt esik az eső és a halak, amik jelentik az anyagiakat, és ez jelenti azt, hogy lesz bevétel, lesz nyereség. Itt a horgony utalhat a biztonság érzetére, ahol le lehet horgonyozni, jelenti a munkát, a hivatást is. És itt a kereszt utalhat a hitedre, utalhat spirituális területre, találkozásokra, amikor a sors utak kereszteződnek, vagy jelenthet döntéseket, hiszen elérkezel az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, milyen irányba. Ennél a kártya csomagnál van itt egy kis könyvecske, ahol szintén le van írva a kártyák jelentése angol nyelven. És ez volt a felvétel. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra, leírhatod a véleményedet a kommentárba, köszönöm szépen. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!